Honda Civic. Ja, nem ez a Taki, bocsánat. Na, akkor megint Takiék jönnek, jó? Jön az 1001-es V4-es faktorival. A 954-es Honda CBR RR Fireblade Honda ellen. A V4-es Factory jobbat rajtolt. Hát, Taki ezt már nem fogja megcsípni. Aprilia győzelem. Erik 1051. Herz Pavlovics 10,9. Jön Sümeg, HONDA CIVIC-e, Simi Racing színeiben, és láttam, milyen lesz a brutál 1.9-es turbódízel 2-es golffal. Nagy csatára ígérkezik. Legendásan rövid reakcióidő után jobbat rajtolt. Nézzük, mi lesz a végeredmény. Alex csak behúzta. 12-6, mint Civic-e 13-7.